Ez az ő gépük. Miért tartanak nyugatra? Talán megfordulnak, mielőtt éjszakra mennek. De nem fognak odaérni előttük, igaz? Azok után, amit a géppel tettem, nem jutnak sehová. Jól van, elég volt. Senki sem szereti, ha senki se szereti. De engem nem érdekel, ha mondják, tűnjek el. Azt hiszi mindenki, hogy semmire sem vagyok jó. De sosem érdekel, ha mondják, tűnjek el. Úgy mondják, gonosz vagyok. Nem lehet bennem megbízni. Az apám is utált, és anyám nem tudott simizni. Belém van kódolva, hogy a tréfa, mint otromba, és sosem érdekel, ha mondják, tűnjek el, ha valakinek rossz, az nekem nagy örömet okoz. A dokim szólt nekem, hogy az esetem reménytelen. Imádom a bunyót, mindig verekednék egy jót. Sohasem megyek el, azt mondják, tűnjek el!